Nézd meg, mi van benne. Azt mondja, idáig nem volt szabad hozzá. Ja, ez az ideig a sok, most meg egyszerre. közelített a fához. Igen. Most meg szabad. Be van csomagolva. Itt van az az olló, az itt van? Itt van. Lehet menni szerelni. Nézd csak ide! Nézd csak, tudsz úgy csinálni, mint apa. Figyelj, nézd csak ide! Így is. Ó, de neked ezt kell majd úgy is. Kalapács. Használta már apa sokszor előtted, igaz? Van itt tök. Úgy be lehet ütni. Megmutatja apa, hogy kell beütni. Csak ide. Be kell alá tenni a vizet szerintem. Nézd, Gabi, ide üssél. Ide üssél vele. Nem? Ja, végül is. Na, akkor folytassuk.